Üdvözlök mindenkit! A mostani videó témája a narcisztikus rutinjai hátterében a szorongás oldása. Mai videó témája a narcisztikus személyiségzavar összetett világa és annak pszichológiai háttere. A narcizmus az egy olyan pszichológiai jelenség, amely nem csak az adott személyt, hanem a közvetlen környezetét is jelentősen befolyásolja. A mai előadásom során betekintést nyerünk abba, hogyan alakítja a narcisztikus a viselkedési mintákat, és hogyan kezelik a narcisztikusok a szorongást, a kiszámíthatóság és a rutinok által. A narcisztikus emberek gyakran alkalmaznak rutinokat, ismétlődő viselkedési mintákat, amelyeknek az a célja, hogy a belső káoszt, ami állandósult bennük, azt kezeljék, és a szorongás szintjének a csökkentését. Ezek a rutinok, ezek mind stabilizáló erők, segítenek fenntartani a kontroll illúzióját számukra egy kiszámíthatatlan világban, és ezen a ponton érdemes megjegyezni, hogy a kényszeres rutinok az nem csak a narcisztikus személyiségzavarra jellemzőek, számos más mentális betegség, mint például az obszesszív-kompulzív zavar, étkezési zavarok, szorongásos zavarok, vagy akár az autizmus spektrumzavar is magában foglalhatnak hasonló mechanizmusokat. Például az obszesszív-kompulzív zavarban szenvedő személyek azok gyakran végeznek megkönnyebbülést hozó rituálékat, vagy kompulzív cselekvéseket, mint például kézmosás vagy állandó ellenőrzést, hogy ezzel is csökkentsék a szorongásukat. Az étkezési zavarban szenvedők esetében pedig megfigyelhető a kényszeres kalóriaszámlálás, vagy bizonyos ételek elkerülése, az szintén egyfajta kontrollként szolgálhat a belső konfliktusokkal szemben. Ebben a kontextusban a narcisztikus személyiségzavarban megjelenő rutinok és viselkedési minták azok hasonló célt szolgálnak, bár egy teljesen eltérő pszichológiai keretrendszeren belül. A narcisztikusoknál ezek a rutinok nem csak a szorongás kezelését szolgálják, hanem az önértékelésnek a fenntartásának az eszközei számukra. A narcisztikus ellátmány, azaz a folyamatos elismerés, csodálat keresése, ez kulcsfontosságú az önértékelésük stabilizálásában. Amikor ezek a rutinok fenyegetve vannak, egy kisebb összeomlás is bekövetkezhet egy narcisztikusnál. Csináltam egy ábrát, és akkor ez szerint haladunk, így talán érthetőbb lesz. Narcisztikus viselkedés, rutinok és minták, a narcisztikus viselkedés alapját a rutinok és az ismétlődő minták képezik, amelyek elsődleges célja a szorongás szintjének a csökkentése. A narcisztikus emberek életét a kiszámíthatóság, az ismétlődés és a kontroll iránti vágy határozza meg, ami egy kiszámíthatatlan és gyakran ellenségesnek tűnő külvilággal szemben nyújt nekik biztonságot. A narcisztikus a külvilágot azt nagyon sok esetben egy ilyen idegen, fenyegető helyként éli meg, ahol ő rendkívüli módon szorong. Hogy funkcionálni tudjon ebben a világban, hát kialakítja a saját rendszerét, hogy csökkentse a benne fennálló, elhatalmasodott szorongását. Változástól való idegenkedés. A változások, az új helyzetek, körülmények, azok különösen stresszesek a narcisztikus számára, tehát idegenkednek a változásoktól, nagyon rosszul alkalmazkodnak az életekben bekövetkező bármilyen változáshoz, tehát mondhatni az, hogy ők a megszokások rabjai. Rutinok fontossága. A rutinok és a megszokások rendszere az nem csupán a szorongás csökkentését szolgálja egy narcisztikusnál, hanem a belső káosz és a belső instabilitás kezelésének az eszköze is. Tehát ezek a rutinok segítik a narcisztikusokat abban, hogy fenntartsák a belső stabilitásukat és a kontrollérzetüket. A narcisztikus az látszólag stabil, a stabilitását viszont rutinszerű élettel tudja csak valamelyest megteremteni. Ha ez a rutin borul, akkor a belső stabilitás is borul. Az életben pedig, mint tudjuk, sokszor történnek változások, ehhez nagyon, de nagyon rosszul alkalmazkodnak a narcisztikusok sok esetben, így borul a belső homokvár. Mesterséges viselkedés, a narcisztikusok viselkedése az mondhatni, hogy gyakran tervezett, előre megfontolt, automatikus, ami kívülről nézve mesterségesnek, erőltetettnek tűnhet. Ez a jelenség különösen a személyes interakciók során válik nyilvánvalóvá, ahol a narcisztikusok képesek manipulálni viselkedésüket a kívánt hatás elérése érdekében. A mesterséges viselkedés azt jelenti, hogy előre felkészülnek helyzetekre, majd ezeket lejátsszák magukban előre, tehát majd adott egy szituáció, amit
tudják, hogy jönni fog hamarosan szorong a narcisztikus. Miért szorong? Hát azért, mert ismeretlen, hogyan csökkenti a szorongását, úgyhogy előre felkészül. Tehát elemzi a lehetséges dolgokat, amik előfordulhatnak, majd a lehetséges dolgokra kreál egy választ, amit ő adni fog, sok alternatív választ lefuttat magában, tehát ne feledd, a narcisztikus az rosszul alkalmazkodik minden olyan dologhoz, ami nem előre kiszámítható, írtózik az ilyenektől, de ha bele kell mennie, akkor előre felkészül. Narcisztikus ellátmány koncepciója, ez kulcsfontosságú narcisztikus viselkedés megértésében, ez a folyamatos törekvés az elismerésre, csodálatra, megerősítésre irányul, mely életbevágóan fontos a narcisztikusok számára. Automatizmus, a narcisztikusok viselkedése az automatizált, tehát hasonlóan ahhoz, ahogy az emberek vezetés közben úgymond autopilóta módban vannak. Az automatizmus kifejezés az itt arra utal, hogy a narcisztikusok olyan viselkedési mintákat követnek, amelyek előre meghatározottak és kevés tudatos gondolkodást igényelnek. Ez a jelenség hasonlíthat ahhoz, mint amikor autót vezetünk egy hosszabb távon, és az út egy részét majdnem anélkül tesszük meg, hogy aktívan, tudatában lennénk minden egyes mozdulatunknak vagy környezetünknek. Tehát ez az állapot az autopilóta módnak is nevezhető, ahol a testünk és az agyunk automatikusan végzi a szükséges cselekvéseket, miközben a gondolataink azok máshol járhatnak. A narcisztikusok esetében ez az automatizmus, ez azt jelenti, hogy bizonyos viselkedési válaszok vagy interakciók azok megszokottá, rutinszerűvé válnak, anélkül, hogy aktívan gondolkodnának rajtuk, vagy tudatosan hoznának döntéseket minden egyes alkalommal. Például egy narcisztikus az lehet, hogy automatikusan keresi a figyelmet, dicséretet bizonyos helyzetekben, vagy használ bizonyos manipulatív technikákat az emberekkel való kapcsolatban, anélkül, hogy tudatosan választaná, vagy fontolóra venné ennek a következményeit. Ez az automatizmus pedig lehetővé teszi számukra, hogy beszerezzék folyamatosan a narcisztikus ellátmányukat, vagyis azokat a pozitív visszajelzéseket, megerősítéseket, amelyekre olyan nagyon szükségük van az önértékelésük fenntartásához, miközben energiáikat más dolgokra, például belső gondolataikra, vagy bármilyen más belső érzésekre összpontosítják. Ennek az automatizmusnak a hátterében egy mélyen gyökerező bizonytalanság áll, és az az igény, hogy kontrollt gyakoroljanak a környezetük felett, miközben minimalizálják a belső konfliktusokat, vagy a szorongásukat. A narcisztikus mindig szorong valamilyen szinten, és hát egyértelműen igyekszik ezt a lehető legalacsonyabb szinten tartani. Narcisztikus maszk. Narcisztikusok alkalmaznak egy társaságkedvelő, külvilág szemében egy vonzó maszkot, amely idővel lehull, amint a párkapcsolatuk az mélyülni kezd, és a valódi énük az láthatóvá válik, a valódi én az pedig egy traumatizált, belső konfliktusokkal teli, érzelmileg éretlen kisgyerek, aki erős szorongással és letargikus állapotokkal küzd. Rigiditás és kompulzivitás, merevség, kényszeresség, sok narcisztikus jellemezhető kényszeres viselkedéssel, nagyon szigorú rutinokkal, megváltoztathatatlan nézetekkel és kompromisszumképtelenséggel. Ezek a jellemzők pedig egyértelműen tovább növelik a környezettel való konfliktusok esélyét, ugyanis ezt egy normál egészséges ember hát nem igazán tudja a végtelenségig tolerálni. Viselkedési rutinok a narcisztikus stabilitásának és önazonosságának megőrzését szolgálják, és kezelik az állandósult szorongását. Tehát a viselkedési rutinok olyan mindennapos tevékenységeket jelent, amelyeket a narcisztikusok rendszeresen és gyakran ugyanúgy végeznek el, anélkül, hogy különösebben gondolkodnának rajtuk. Minden embernek vannak rutinjai, mindenkinek megvannak, de a narcisztikusoknál ezek a rutinok azok különösen fontosak, mert segítenek nekik abban, hogy bizonyos érzetet megőrizzenek, tehát azt az érzetet, hogy ellenőrzés alatt tartják az életüket és a környezetüket, így a szorongásuk is csökken. Ez azért fontos számukra, mert bizonytalannak érzik magukat mélyen belül, a rutinok által viszont stabilitást adnak maguknak. Rutinok összeomlása, hát amikor ezek a rutinok, ezek a megrögzült szokások, ezek összeomlanak, vagy valami okból kifolyólag fenntarthatatlanná válnak, akkor a narcisztikus az összeomolhat, ezek ilyen úgynevezett mikrokollapszusok,
ez pedig mi az, amit okoz náluk, hát védtelenséget, és akár egyes esetekben egy mélyebb pszichológiai zavart is eredményezhet. Sok narcisztikusnál megfigyelhető, hogy rutinszerű életet épít ki magának, és mereven ragaszkodik ehhez, nagyon rosszul tűri a változásokat, nagyon rosszul adaptálódik, a külvilágot, mint már mondtam, egy fenyegető, veszélyes helynek tekinti, nem pedig biztonságosnak. Összefoglalva ezt az egészet nagyon röviden, a narcisztikusok életét meghatározza, nagyon is meghatározza a rutin. Egy nagyon merev rendszerben élnek, ezáltal is, főként azért, hogy ezáltal is a szorongásukat azt csökkentsék, stabilizálják valamelyest. Ennyit mára, ha hasznosnak találtad, nyomj egy lájkot, csatornámra pedig több mint 200 videó van feltöltve, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét, én köszönöm a figyelmet.